Bartók. Hang zavart. Azt, ha nekik az, ami nekünk vigasz. Azt, földre hult pohár felcsattanó szitokszavát, fűrész foga közé szorult reszelő sikongató jaját tanulja hegedű s éneklő gége. Ne legyen béke, ne legyen derű a bearanyozott a fennen finom elzárt zeneteremben, míg nincs a jaj sötét szívekben. Hang zavart. Azt, ha nekik az, ami nekünk vigasz, hogy van, van lelke még a népnek, él a nép, s hangot ad, egymásra csikorított vasnak s kőnek szitokváltozatait bár a zongora s a torok fölhangolt húrjaira, ha így adatik csak vallania a létnek a maga zordigazát, mert épp e hangzavar, e pokolzajt zavaró harci jaj kiált harmóniát, mert éppen ez a jaj kiált mennyi hazugul szép éneken át a sorshoz, hogy harmóniát, rendet, igazit vagy belevész a világ. Belevész a világ, ha nem a nép szólal újra, fölségesen. Szikár, szigorú zenész, hű magyar, mint annyi társait közt hírhedett. Volt törvény abban, hogy éppen e nép lelke mélyéből, ahová leszálltál, hogy épp emélység még szűk bányatorka hangtölcsérén át küldted a sikolyt föl a hideg-rideg óriás terembe, melynek csillárjai a csillagok. Bánatomat sérti, ki léha vigaszt húz a fülembe. Anyánk a halott, a búcsúzót ne Czerkovit zengje, hazák vesztek el, ki meri siratni Verkli futamokkal? Van-e remény még emberi fajunkban, ha ez a gond, s némán küzd már az ész? Te szólaj, szigorú, szilaj, agresszív, nagy zenész, hogy mégis okunk van remélni, s élni, s jogunk van, hisz halandók, s életadók vagyunk, mindazzal szembenézni, mit elkerülni úgysem tudhatunk. Mert növeli, ki elfödi a bajt. Lehetett, de már nem lehet, hogy befogott füllel és eltakart szemmel tartsanak a pusztít, a förgetek, s majd szidjanak, nem segítettetek. Te megbecsülsz azzal, hogy fölfeded, mi neked fölfedetett, a jót, a rosszat, az erényt, a bűnt. Te bennünket növesztel azzal, hogy mind egyenlőkkel beszélsz velünk. Ez vigasztal. Bemás beszédez, emberi. Nem hamis. A joggal erőt ad a legzordabbhoz is, a kétségbeeséshez. Köszönet érte. Az erőért a győzelemvevéshez a poklon is. Ím a vég, mely előre visz. Ím a példa, hogy ki szépen kimondja, a rettenetet azzal föl is oldja. Ím a nagy lélek válasza a létre, s a művészé, hogy megérte poklot szenvednie, mert olyanokat éltünk meg, amire ma sincs ige. Picasso két orrú hajadonai, hatlábú ménnyei tudták volna csak eljajongani, vágtatva, kinyeríteni, amit mi elviseltünk, emberek, amit nem érthet, aki nem érte meg, amire ma sincs szó, stán nem is lehet már, csak zene, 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 olyan, mint a tietek példamutató nagy ikerpár, zene csak, zene csak, zene.
a bányamély ős hevével tele, a nép jövő dalával álmodós, diadalára ápoló, úgy szabadító, hogy a börtön falát is földig romboló, az ígért üdvért itte földön káromkodással imádkozó, oltár döntéssel áldozó, sebezve gyógyulást hozó, jó meghallóit eleve egy jobb világba emelő zene. Dolgozz, jó orvos, ki nem andalítasz, ki muzsikád ujjaival tapintva lelkünk mind oda tapintasz, ahol a baj. Bekülönös, beüdvös írt adsz azzal, hogy a jaj siralmát, ami fakadna belőlünk, de nem fakadhat, mi helyettünk, kik szívnémaságra születtünk, kizenged ideged húrjaival.